Üdvillő módon mindenkinek. Elérkeztünk a harmadik fázishoz. A projekt támogatója az Eigen Kft., ahol nem csak betáplálós rendszerek, hanem viszvatvédett és szigetüzemű rendszerek is kaphatók, sőt, teljes kivitelezést is kérhetünk. Nézzük ezeket a dolgokat, hogy milyen hozzászólások érkeztek. Ez a munkalap, ugye egy 38 mm-es munkalap, ami egy mosogató közvetlen társaságában, hát nálunk 10 évig is minden probléma nélkül működött, úgyhogy minden nap áztattuk. Tehát, mivel itt közvetlen eső soha nem fogja érni, mert nem tud az eső felfele esni, éppen ezért ez nem 10 év, hanem legalább 20 év minimum, hogy etten valami legyen. Egy kis párának ellen fog állni, le van élfóliázva egyébként. Na de térjünk rá a tárgyra, hagyjuk az ilyen különböző dolgokat, mert egyrészt még bizonyítanom kell, hogy a szerkezet az olyan jó, amilyennek kell lenni. Másrészt nézzük azokat a dolgokat, ami van. Van egy ipari csatlakozónk itt, meg van egy ipari csatlakozónk itt. Ugye ő háromfázisú, ő egyfázisú, és ugye úgy van megoldva, hogy itt is tölthetünk akár 16 amperrel is egy fázison, és közben itt is igénybe vehetjük akár a 32 ampert is, párhuzamosan egyszerre a kettőt gyakorlatilag ki fogja bírni. De a töltőt valahol el kellene helyezni, és arra gondoltam, hogy hát ez itt lenne jó ezen az oszlopon valahol, de mivel itt van a kábelünk, éppen ezért ezt valahogy ide valami szerkezetet kéne így rögzíteni, és akkor valahogy a töltőket fel kéne akasztani. Az első gondolatmenetem, ez a nagy valószínűséggel sokak által felismerhető lemezdarab volt az ötletem, hogy ezt valahogy így ide oda rögzítem, még luk is van rajta, ugye teszek rá még egyet, és akkor erre szimplán minden probléma nélkül rá tudom mind a kettő töltőt rögzíteni. Hát de ez az ágyúval verébre kategória, de nem kell, nem ez túlzás. Csak úgy ötletként bevetettem. Itt vannak egyébként a tartók, amit kaptam a töltőkhöz. Tehát ezek a gyári tartók. Kalapsin, C-sin, kinek hogy tetszik. Megtartja ez a két töltőt minden probléma nélkül. Bőségzavara. És akkor onnantól kezdve nem a kábelen lógnak, hanem szépen ide ki lehet rögzíteni őket. Aztán lehet foglalkozni a napelem oldallal, hogyha odaér a nap, ki kellene mérni az összes napelemet, hogy teljesítenek per pillanat. Ha esetleg van hibás, akkor azt most hagyjuk ki. Bár elvileg nem volna szabad, hogy hibás legyen közte, ugyanis mielőtt leszereltem őket máshonnan, előtte tökéletesen dolgoztak. Az egyik töltő a Redion márka névre hallgat. Ugye ő egyfázisú, maximum 7,2 kW-tal vagy 32 amperrel tud tölteni. IP65-ös egyébként a besorolása, ami annyit jelent, hogy kisebb vízsugárnak ellenáll, tehát hogyha esetleg itt lejjebb az eső hozzáér egyszer-egyszer, semmi probléma nem lesz, de ha folyamatosan ráesik az eső, akkor se lesz probléma, ugyanis kültérre tervezett holmi. A másik töltő, az pedig egy Vevor háromfázisú töltő, ez egy teljesen alumíniumházas, bár teljesen mindegy, hogy most alumíniumból van, vagy műanyagból. A fő lényeg az az, hogy IP66-os, tehát nagyobb vízsugárnak is ellenáll, mínusz 25 és 45 fok között lehet egyébként használni, szóval hát erre a kellemes kis klimára, ami mostanában van, tökéletesen megfelel. Ja, egyébként ehhez a töltőhöz még egy hozzászólás. Amikor ennek a tesztjét mutattam be, többen mondták, hogy hát ez nem jó ez a megoldás, amit ezt csinál, ugyanis ennek van egy ilyen gyors csatlakozója, ami ugye cserélhető, tehát nem csak ipari ajzattal működik, hanem van neki normál sukós dugója is, és hogy ez a csatlakozó itt el fog olvadni. Hát azóta is olvad elfele, szóval nem tudom. Egyszer majd biztos elolvad egyébként, de nálam még nem tette meg, pedig volt használva már. Rögzítettem is a kis tartókat, behelyeztem a töltőket, és nézd milyen kis pofás lett. Nekem nagyon tetszik, hogy alul színeltettem őket, csak beállított, hogy hány perc, 5 perc, meg hogy milyen késleltetéssel menjen, azt már szépen teszi is a dolgát. Ugyanezt itt is meg lehet tenni, csak érintő gombokkal. Ja, és a Wi-Fi-n keresztül is irányítható. Sőt, a Vevorhoz adtak egy ilyen kis kábeltartó, elég erősnek tűnő kis fémet. Ezt valahol ide alá kellene felfúrni. Hát ha ez az oszlop szabadon lenne, akkor ugye könnyebb dolgunk lenne.
de pont itt van a beállásunk, úgyhogy ezt is ki kell hozni valamelyik oldalra, és nem biztos, hogy rá fog férni mind a 2 kábel. De azért megpróbáljuk. Ha meg se próbálom, akkor nem tudhatom, hogy jó lesz-e vagy nem. Gondolom nem kell lecseteljem egyébként, hogy nagyon szeretek a C-sinnel dolgozni. Olyan univerzális fémdarab. Mindenre is jó, konkrétan hosszanti lukak véget be tud osztani, akárhogy is van. Így már teljesen más a lázó fekvése. Fel van akasztva a 2 kábel. Hát nem mondom, jó lenne, hogyha külön lenne egyiknek, külön lenne másiknak, mert azért kicsit zsúfolt lenne, de kényelmesen el van rajta egyébként, minden probléma nélkül. Igen, le lehetne már szedni ezt a fóliát, elég idős már ez a dolog, de ez még új. Ez vadonatúj. Megtörténtek a szintetikus mérések, egyöntetőleg 197 és 190 watt közötti értékeket kaptam, kivéve az utolsó 2-t, ugyanis itt 144, ezen az oldalt meg 150 wattot mértem. Na most ugye az nagyon-nagyon fontos, hogy a munkapont az ilyen 26 volt körül alakult elől. Itt hátul alacsonyabb munkapontot hozott. Úgyhogy áramban egyébként nagyon közel voltunk, 6,5 ampert formát. Azt hiszem ez meghozta a hetet gyakorlatilag, de sorba lesznek kötve. Nem a legjobb párosítás, lehetne azért jobb párosítás is, de most ez van, ilyen áll rendelkezésre, ebből építkezünk. Sacra elméleti maximumban a forróságban 1,8 kW, majd amikor ül az idő, akkor majd ez még nőni fog, mert ugye nőni fog a feszültség. Ide is ide értem, végre össze vannak kötve a napelemek, valamilyen szinten fel van kötegelve itt a vezeték, hogy ne lógjon itt az autóra, megnézzük majd, hogy teljesítenek, hogy kell-e kihagyni ezt a 2 utolsó napelemet, vagy nem. Nekik ugye kisebb kicsit a munkapontjuk. Már feszültségben jól állunk. Na tehát én felkapcsolom szépen a biztit, és nézzünk egy feszültséget, hogy mit mond így üres járatba. Kérlek szépen, 325 volt. Na de Laci, hát hogy vágnám le a kábeleket? Hát nem zavarodtam én meg, hogy most itt méretre vágjam, hogy pont éppen csak összeérjen. Nem fog elszédülni a villany, ne féljél. Jó lesz ez így. Méghozzá azért is, mert nem tudjuk, hogy ez a tető most be fog válni, vagy nem fog beválni. Lehet, hogy rossz helyen van, és még vissza kell ezt bontani az egészet. És ugye még van a 2 utolsó napelemünk, ami ugye nem pont ugyanazon a munkaponton dolgozik, mint ezek. Úgyhogy lehet, hogy az nagyon-nagyon rontani fogja a hatásfokot, és nem csak azért, mert hogy ők gyengébbek, hanem azért is akár, mert lehet, hogy árnyékosak lesznek mindig. Úgyhogy lehet, hogy az utolsó 2-t még ki is kellett hagyni a buliból, és csak 8 darab fog dolgozni. Hát az a 2 is fog dolgozni, de máshova. Tehát valami töltésvezérlőbe, vagy mit tudom én, hát magam sem tudom még egyenlőre. Úgyhogy nem vághatjuk le, mert utána meg nem fog odaérni sehova se a madzag, ahova kell. Most, hogy a villanyszereléssel meg vagyunk, úgy döntöttem, nyitok egy új csatornát, mert hát egy csatornával nem lehet lenni, de nem olyan csatornát, nem, félreérted. Esővíz csatornát, érted? Szépen gyönyörűségesen itt a kis kampókat már feltettem. Beállítottam, hogy ugye errefele lejtsen, gyönyörűségesen. Új csatorna megnyitva, úgyhogy gyönyörűségesen jöhet az eső. Teszteljünk egyet. Körülbelül 6 éve a csatorna kertésze hozott nekem egy csomag ledet. Hát úgy csomag, hogy össze volt ez az egész csomagolva, itt szépen kábelestől, mindenestől. Egy nagy áruház parkolójában találták, egy felirattal rajta, hogy használjátok egészséggel. Gondolom az előző gazdája csak reménykedett, hogy nem olyan ember kezébe kerül, aki azonnal rohan vele a mélytelepre, és leadja, úgy az alumíniumi volt miatt. Jó helyre került, elhozták nekem, 6 évig tároltam, és most vettem elő. 2 típus van, ez ilyen duplás, tehát látszik ezen az oldalt is van LED, meg azon az oldalt is van LED, tehát 2 oldalra világít. Ezt hosszúra lehetne, végig a gerincre lehetne feltenni, és 2 oldalra világítana. Viszont a tápegységem nem lenne elegendő hozzá, mert ez 16 wattos, a másik az meg valami 28 watt. Csak egy ilyen kis 2 amperes tápegységem van per pillanat, ami ráadásul nem kültéri, de ki fogja bírni, hidd el, egész addig, ameddig megnézzük, hogy világít eleget vagy nem. De nem ezt akarom feltenni, hanem ezt a másikat. Ez konkrétan 5 wattosnak vallja magát. És ha jól megnézzük,
Ennek a fele is 5 wattos, tehát azt jelenti, hogy 5 watt, 10 watt, 10 watt, 25 watt lesz összesen. És a mérés is visszaigazolta, ugyanis ezek speckóholmik, ezek nem csak szimpla ilyen kis LED modulok, minden egyes ilyen kis szálnak saját beépített DC-DC konvertere van. Tehát elkezded neki adni a feszültséget, 19 voltnál elkezd pislákolni, 20 voltnál már világít, 21 volton teljes fényerővel világít. 24 volton meg visszaesik az áramerősség. Tehát ott dolgozik jól. Egyébként ez 2700 Kelvin, tehát melegfehér, azt meg hidegfehér. Bár a ledeken is látszik egyébként, hogy ez ilyen kis narancsos beütéses, ez meg olyan sárgás. Világítás hardware felszerelve. Nagyon komoly szerelések vannak egyébként. Egy zip-tie. Egy zip-tie. Hátul még zip-tie sincs. Szimplán alá van tolva, érted? De ugye megnézzük majd, hogy világít este. Meg egyébként be kell állítani ezt a mozgásérzékelőt. Ugyanis, nem tudom, ezen labilisan kapcsol. De az is igaz, hogy most valószínűleg lejárt az idő. A potival az időt állítjuk. Itt jobb oldalt meg szerintem az, hogy csak este kapcsoljon be. Ez meg, hogy nappal is kapcsoljon be. Hát nappal nem kell bekapcsoljon. Hát meglátjuk, hogy jól fog működni, vagy nem fog jól működni. Rosszabb esetben akkor már csak egy ilyen mozgásérzékelő kell, ami valóban úgy beállítható, ahogy azt szeretnénk. Na meg egy másik táp, mert most itt ezzel lehet szörnyűlködni, hogy jaj, beltéri tápot, hogy meleg kültérre tenni. Jól, semmi baja nem lesz, eső nem esik itt bent, úgyhogy ne féljél, meg majd lerövidítjük a kábelt, hogyha minden így marad. Ha meg nem fog tetszeni a világítás, meg semmi más, akkor putty, putty, lerángatom az egészet, azt így ennyi. De én szerintem a világítás hardware-rel nem lesz gond, jó lesz az. Majdnem elkészültünk. Jöhetne most már valami betonozás is, de előtte nekünk itt még kell egy kicsit dolgozni, úgyhogy betonozással még nem tudjuk folytatni. De most már van töltőpontunk, van mindenféle védelmünk, már még nem is sötét. Hát mi kell még? Szuper. Esetleg ide mögé még lehetne valamit tenni, hogy mit tudom, közvetlen ne érje eső, mert hát ugye az ilyen IP68-as dolgokat nem szabad esőnek kitenni egyesek szerint. Pedig a pont arról szól, hogy nyugodtan. De én azt mondom, hogy erre a videóra ennyit. Ha tetszett, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Köszönöm szépen a támogatóknak, úgy, mint az AIN Kft. És úgy, mint a csatorna kertésze is, hogy hozott nekem ilyen szép kis LED budulokat, amiket most fel tudtam használni. Hát nem igazán akarnak elaludni a ledek, mindig újra visszagyúl, úgyhogy megnézzük majd a esti üzemmódba. De azt majd csak a következő videóba, hogy jól működik-e. Következő videóig is. Na csá!